Május 7-én a magyar írásbelivel kezdődnek az országban az érettségi vizsgák. Az idén már a megyei kormányhivatalok szervezik meg az érettségit, korábban az oktatási hivatalok regionális szervezeteire hárult ez a feladat. A vizsgákat megelőzően minden évben megszervezik az érettségi elnökök felkészítését, azért, hogy a vizsgák törvényesen, rendben bonyolódjanak le. Az érettségi elnökök igazából az állami vizsgarendszerben az állam meghosszabbított karjai. Az a feladatuk, hogy a vizsgák törvényesen, rendben folyjanak le, ezen őrködnek. Ezért nagyon fontos, hogy milyen mértékben ismerik a vizsgarendszer szabályait, amiről persze azt kell mondjam, hogy ők már régóta látnak ilyen feladatokat, tehát ők ismerik ezt, de minden évben szokott lenni ilyen felkészítés. Az idén 8054 középiskolás diák tesz vizsgát a megyében, többen, mint tavaly. A megyei kormányhivatal vezetője szerint örvendetes, hogy 20%-kal többen jelentkeztek emelt szintű érettségire. A vizsgákat 219 érettségi vizsgabizottság felügyeli. Az emelt szintű érettség száma egyébként 20%-kal magasabb, mint korábban, és megemlítek 3 tantárgyat, történelemből, biológiából és angolból jelentkeztek a legtöbben emelt szintű érettségire, és azt szeretnénk, hogy ezek a gyerekek sikeresek legyenek, és ha sikeresen elvégezték tanulmányaikat, akkor olyan helyen tudjanak dolgozni, akár ebben a megyében vagy ebben az országban, bár nem vitatva azt a jogot, hogy bárhol meg kell állniuk helyüket a világban, hogy tulajdonképpen ezt a nehéz sorsú megyét egy kicsit emelkedő pályára tegyék. Az érettségi elnökök felkészítésén szó esett a vizsgarendszer szabályairól, követelményeiről, illetve azokról az adminisztratív feladatokról, amelyeket a testületeknek el kell látniuk.